Üdvözöllek, kedves nézőim, újra a csatornámon. Ez az Erdélyi Krónikás. Amint ismeritek már a csatornámot, főleg Erdély településeivel, Erdély történelmivel, a szülőhazánk mindennapjaival foglalkozik ez a csatorna. De más hasznos dolgokat is megtalálhatok rajta. Azon törekszem, hogy főleg érdekes, kevésbé ismert dolgok legyenek a csatornámon, ami jó, hogyha az ember megismeri, és mint mindig, most is inkább a megmaradásra, az itt maradásra buzdítom a több mint 1100 éve itt élő magyarságot minden egyes videómmal. Jó szórakozást a következőhöz, akkor induljunk is, fogjunk neki az újabb videó szerkesztésének. Sziasztok! Mi most Székelyvaját Marosvásárhelyű indulva közelítjük meg. Útunk egész Szovátáig tart, de ebben a videóban kiemelten csak Székelyvajáról esik majd szó. Tehát akkor induljunk is, kedves nézőim. Ma egy Maros megyei kisfalu, nem messze Marosvásárhelytől, Székelyvaja lesz a fókuszközpontban. Tehát Székelyvaja egy kisfalu ma Romániában, Maros megyében, Erdélyben. A falu gazdag történelmi és kulturális hagyományokkal rendelkezik, és a székely eredet egyik fontos központja. Íme néhány alapvető információ és érdekesség a faluról. 1332-ben jelentkezik ez először oklevélben, mégpedig a pápai tizedjegyzékben. Beke Orbán az Erdélyi Egyházmegyék, Orbán a Székelyföld története leírása című munkájában említi meg. 1479-ben Vaja néven szerepel Barabás leírásában. Az 1567-es évi regestrumban Vaja 9 kapuval szerepel. 1332-ben plébánia temploma van, papja Gergely, ebben az évben a pápai tizedjegyzék szerint 4 régi banálist fizet. 1334-ben 4 dénárt, 1335-ben 2 banálist. 1448-ban plébánossa András. A templom mostani átalakított formájában is román kori emlékeket őriz. A szentély apszissa félkörű, amelynek kezdetleges dongaboltozatát lebontották. A köríves diadalíve is hasonló sorsra jutott. Egykori köríves ablakait kiszélesítették. Hajója részben későbbi újítással bővült. Erre utal gótikus jegyeit hordó torony alatti kapuja. Timpanonjában féldombormű nyomai láthatók. Szemöldök övén az 1442-es dátum volt bevésve. Ez eltűnt, de
Benkő még látta. Az egész templom terméskőből épült. A templom hátsó részén mész réteg alól durva fekete és téglaszín falfestés nyomai kerültek a felszínre. Mint ahogy Orbán is említi, meg Kovács a Magyar Református Templomok című munkájában. Egy 1680-as évi vallomás faharanglábról ad hírt. Kőtornyát 1820-ban építik. A hagyomány a templom alatti kriptálóról is tud. 1497-ből származó harangját 1856-ban újraöntötték, de régi feliratának betűit megőrizték. A felirat így szól: O Rex Gloriae Veni cum Pace 1497. Idézet befejezve. Balogh Jolán szerint ezekben tűnik fel az első reneszánsz betűtípus. Aranykelyhe a 14. századból való. Egy 1688-as évi vallomás szerint az egyház ezüst marháját, ez egy kincs, Segesvárt adják el negyedfélszáz forintért. A katolikus korból származó kegytárgyak lehettek, amelyeket a református templomban már nem használtak. A templom fedelének javításakor egy 1604-ből dátumozott cserepet találtak, a cserép alján sugarak közé rajzolt kereszttel. A templomot régi temető veszi körül. Középkori lakói mind katolikusok voltak, a reformáció után meg reformátusok. A templommal együtt 1608-ban már református vizitáció van. A helynevek a 16-17. századi lakóiról vallanak, amelyek a következők: Aj, Ajpataka, Bánya, Székteke, Komó, Csárnavölgye, Csárnamagyarossa, Csárnaoldal, Csárnapataka, Csékpataka, Kenettó, Nyárasszéle, Péterkeresztje, Székvápalja, Szopahegye, Tanorok, Törvényfa, Véckérmenő, Szilkerék, Süllyedék, vagyis Vétepataka, Nyáros, Mester, Büdöskút, Bálvány, Belvány, Kékhegy, Képhegy, Capa, Kalangyos, Cég, Bányapataka, Nyáros. Mindezt Orbán és Benkő is feljegyezte. A Képhegy nevéhez az a hagyomány fűződik, hogy ott a katolikus korban szerzetesek által épített kápolna vagy kálvária állott. Orbán leírása alapján. A falu földrajzi elhelyezkedése, amint már mondtam, Maros megyében van, aminek a román neve Județul Mureș. Az erdélyi régióban található. A falu közelében levő városok: Marosvásárhely, Szováta, az ismert fürdőhely, körülbelül 25 kilométerre keletre. Sepsiszentgyörgy, körülbelül 90 kilométerre délre. Az első írásos említése egyes
adatok szerint 1567. De tudjuk, hogy a pápai tizedjegyzékben már 1332-ben le van írva a falu neve. Ez az 1567-es dátum valószínűleg román eredetű forrásokból jön. Itt Zecke Valja néven szerepel. A falu a Székelyföld része, ahol a székelyek éltek, akik önálló jogokkal rendelkeztek a középkorban. A trianoni békeszerződés 1920 után Romániához került, de a magyar közössége megmaradt. A második világháború után a kommunista rezsim idején a magyarok élete nehéz volt, de a falu megőrizte a nyelvét és kultúráját. A falu népességeről egy pár szót, lakossága körülbelül 1000 fő, a pontos szám az változó, érdemes a legfrissebb népszámlálási adatokat megkeresni, és azután tájékozódni. A nemzetiségi összetétele többségben magyarok, székelyek, de élnek román családok is. A vallás a faluban főként református, de vannak ortodoxok is. A faluban járva megnézheted a református templomot, ez a falu központjában áll, klasszikus erdélyi székely stílusban épült. A faluban erős a népi hagyományok megérzése, például a hímzés, néptánc, népi építészet. Székelyvalja is részt vesz a székely népi ünnepségeken, például a székelyföldi napokon. A falu környéke gyönyörű dombokkal és erdőkkel borított. Kiváló turista útvonal. Mezőgazdaság, földművelés, állattenyésztés, kisipar a fő gazdasági ágazatok. A faluból autóval vagy helyi buszjárattal lehet eljutni Marosvásárhelyre vagy Szovátára. Az iskolái, óvodái, van magyar nyelvű oktatás a faluban, hiszen ez egyértelmű, mert többség magyar van itt. A faluból származó neves személyekről kevés adat áll rendelkezésre, de a helyi hagyományőrzők és népművészek fontos szerepet játszanak a székely kultúra megőrzésében. A turizmus terén nincs nagyvállalati szállás itt, de lehetőség van falusi turizmusra és a vendégházakban való elszállásolásra. Érdemes megnézni a környék természeti látnivalóit, például a szovátai sóbányákat, vagy a gyilkos tavat, amik egyértelmű, hogy nincsenek túl közel a faluhoz. A falu közigazgatásilag Ákosfalvához tartozik, a Göcs-patak mellett fekszik, és amint már mondtam, Marosvásárhelytől körülbelül 13 kilométerre. Más adatok szerint is 1332-ben már írásos forrásokban is említik Volja néven, a Y-kel írva. A település története során több fontos esemény helyszíne volt, például 1562-ben itt fogták el János Zsigmond csapatai a székelypálfalvi Nagy Györgyöt, aki a székely lázadás egyik vezére volt. Az 2021-es népszámlálás szerint a falu lakossága 858 fő, amely jelentős része magyar nemzetiségű. Bartók Béla 1914-ben járt itt népdalgyűjtő útja során. A falu kulturális életének egyik kiemelkedő példája a székelyvaljai fúvózenekar, amely 1958-ban alakult. Székelyvalja történelme izgalmas és mélyen gyökerezik Erdély múltjában.
A települést először 1332-ben említik írásos forrásokban, amint már mondtam. A középkorban a falu fontos szerepet tölt be a környéken, és a székelyek hagyományát hülyen őrzi. A 1562-ben Székelyválja történetének egyik meghatározó eseménye zajlott, amint mondtam, itt fogták el János Zsigmond fejedelem csapatai a székely lázadást vezető Nagy Györgyöt, aki székelypálfalvi származású volt. Ez az esemény a székelyek autonómiájáért folytatott küzdelemnek része volt. A református templom, amely románkori eredetű, szintén kiemelkedő történelmi jelentőségű. A templom helyén valószínűleg már a középkorban is állt egy vallási épület. Az egyházi hagyományok és a helyi közösség ereje nagyban hozzájárult a falu fennmaradásához és fejlődéséhez. A 20. században Székelyválja továbbra is megőrizte történelmi és kulturális örökségét. Bartók Béla 1914-ben népdalgyűjtő útja során ide is ellátogatott és dokumentálta a helyi dallamokat, amelyek a székely kultúrát gazdagítják. Ha további részletek érdekelnek, akkor maradj továbbra is velem, mert újabb érdekes dolgok következnek. Székelyvályát a népzenei hagyományok egyik központjaként ismerik. Különösen Bartók Béla 1914-es népdalgyűjtő munkája során. Az itt gyűjtött dallamok a helyi kultúra egyedi vonásait tükrözik, és ma is inspirációt nyújtanak a magyar népzene műkedvelőinek. A faluban megtartott események gyakran kapcsolódnak az egyházi ünnepekhez, mint például a karácsony, húsvét vagy pünkösd. Ezeken az ünnepeken az emberek különösen vesznek részt hagyományos szertartásokon, közösen vesznek részt hagyományos szertartásokon, népi játékokon és közös lakomákon. A református templom, amely román kori eredetű, és a görög katolikus templom is jelentős kulturális értékekkel bír. Mindkettő szimbolizálja a vallási és a közösségi élet fontosságát a helyi lakosok számára. A helyi székely konyha ízei különösen figyelemre méltóak. Az olyan ételek, mint a töltött káposzta, puliszka és különféle levesek nem csak finomak, hanem a közösségi összejövetelek középpontjában is állnak. Székelyválja hagyományai a mai napig élénken jelen vannak, és tükrözik az itt élő emberek mély kötődését a múltjukhoz és identitásukhoz.